Leveszi rólam a szőrszálat, és azt mondja, ha már idegen beásználsz táncolni, legalább hasonszőrű nőstényt válasz. Gondoltam, ajaj, ez a csaj fekete özvegyet fog velem játszani. Ha egy nőstény összeáll veled, légy nagyon hálás, de minimum hűséges. Most pedig tűnj el. Én a több nevűségre szavazok. Ha egyszer túltánk bennem a férfiasság, akkor... Oh! Mani? Mani? Hova néz? A kicsi jól van. Hova tűnt? Hé, Mami, nem felejtettél itt valamit? Nem. De hisz megmentetted. Az előző, akit megmentettem, az is a nyakamon maradt. De hát nem hagyhatjuk itt. Odas! Odafönt füstszál, ott van a hordája a vízesésnél. Vissza kell vinnünk. Tisztázzuk, barátocskám, mi nem csinálunk semmit. Te van, meg én van, de nincs mi. És ha én nem segítek, akkor te már nem is vagy. Nincs messze a horda. Nyisd ki szépen a füled. Nem megyek fel veled. Világos, a szíved is szőrös. Majd felviszem egyedül. Arra kíváncsi vagyok. Még magadra se tudsz vigyázni, nemhogy rá. Ezt megnézem. Visszaviszlek, pici. Nem is kell nekünk ez a horda. Bácsi. Ugye, piculi? Evolúciós zsákutca vagy, ugye tudsz róla? Közel a csúcs, ez csúcs le fog rohanni. Mami! Az a kölyök az enyém. Durva tévedés, ez itt a mi kölykünk, ha? Igen? Ti aztán furcsa párocska vagytok. Nem vagyunk párocska. Világos. Saját gyerek helyett szereztétek ezt. Na, bocsi, hogy bacsi nélkül maradsz, de sajnos mennünk kell. Add ide. Kérlek, visszaviszem a hordájához. Ja, persze, jó, duvakatba fogunk. Azt állítod, hazudok? Nem mondtam ilyet. Elég, hogyha gondolod. Veszélyes ez a fazon, gondolatolvasó. Diego vagyok, barátom. Én Manfred, és nem a barátod. Értem. Manfred. Az embereket hiába keresitek. Reggel elmentek. Hasznos információ. Na, Isten veled. Nem bánom, visszavisszük a hordájához, de utána ugye leszállsz rólam. Igen, megegyeztünk. Nem értem, mi bajod. Te vagy a bajom, érted? Kedélybeteg vagy. Azért teszel olyan sokat. Egy vegetáriánus is el tud hízni. Nem vagyok elhízva, csak dús a bundám, azért tűnök pufóknak. Jó, világos. A szőröd kövér. Nem szőrözök tovább.